Sziasztok! Marci vagyok a FireGear-től. A FireGear-t azért hoztam létre, hogy egy oktatássegítő webappot fejlesszek, de időközben belekóstoltam a weboldal fejlesztés világába is. Biztos vagyok benne, hogy sok hardware és szoftver fog még megfordulni a kezeim alatt, de az első egy Keychron billentyűzet, amihez lenne is egy-két szavam. Lássuk is! Munka közben gyakran éjszakában nyúlóan ülök a gép előtt dolgozva. 2 kicsi gyermek apja vagyok, így a billentyűzet választásnál a legfontosabb tényező, hogy olyan halk legyen, amennyire csak lehet. Alapesetben a laptopok beépített billentyűzetét szoktam használni, és nekem soha nem volt semmi bajom velük. Sőt, az évek alatt egészen megszerettem. Ezért esett a választásom a Keychron B6 Pro-ra, amiről a review videókban csak jót hallottam. Na, ez a videó nem olyan lesz. 2 hete van nálam a billentyűzet. Ezt használom munkában és itthon is. Gyorsan összefoglalom az adatokat, amiket tudni érdemes. Vékony kialakítású, ollós, azaz laptop billentyűzetszerű. 100%-os mérete van, tehát minden billentyű megtalálható rajta. Van Bluetooth 2.4 GHz-es, illetve vezetékes kapcsolat. A beépített akkumulátora több hónapot is kibír, teljesen remappelhető és makrózható az összes billentyű, jár hozzá kábel és egy porvédő, de nem NRKO, azaz N-Key Rollover, azaz nem támogatja bármennyi billentyű egyidejű lenyomását. Nem egy gamer billentyűzet. Lássuk a tapasztalatokat így 2 hét után. Jöhet a jó, a rossz és a csúf. Nagyon vártam, és az elején még felül is múlta az elvárásaimat. Könnyű csatlakoztatni, stabil a kapcsolat, magyar kivitel is van belőle, én azt vettem, jó rajta gépelni, kényelmes. A launcher felület, amin keresztül a makrókat írhatjuk és remappelhetjük a billentyűket, azaz újra térképezhetjük őket, egyszerű és nagyszerű, még a firmware frissítés is könnyű volt. Kedvező az ára, körülbelül olyan 20-25 ezer forint között mozog, és itt ér véget azon információk sora, amit bárhol máshol is megtalálsz a B6 Pro-val kapcsolatban. Jöjjön a rossz. Vagy ha nem is a rossz, akkor a fura. A billentyűzet túloldalán kapott helyet az USB-C port, a Win-Mac kapcsoló és a csatorna választó kapcsoló, amivel a Bluetooth kábel és USB stick kapcsolat között tudunk váltani. A felhasználói kis papír, amit kapunk a termékkel, boldogan hirdeti, hogy a funkcióbillentyűvel és az 1-es, 2-es, 3-as, 4-es gombokkal válthatunk csatornát. Itt a 4-es az USB stickre kapcsolna, és még a wireless-ikon is rákerült a 4-es billentyűre, de ez nem működik. Hogyan is működne? Hát ha van rá egy beépített fizikai kapcsolónk. Gyanítom, költségcsökkentés közben kikerült ez a funkció, mert olcsóbb volt egy fizikai gomb. Na, ezt az ember fia még elfogadja, és tovább lép. Na de a csúf. Itt jött a törés. Ezen a Pro billentyűzeten nem tudom leírni azt, hogy de, mert ha a jobb shiftet lenyomom, és nem egy-egy ujjal pötyögök, mint a nagyanyám, ami sértés egyébként ránézve, mert ő gyors és gépíró volt, akkor az E azonnal ghostingol, azaz nem jelenik meg. Egy pár perc leforgása alatt több mint 20 ilyen kombinációt találtam, és tuti van még. Ami elsőre feltűnt, az a jobb shift, meg a DE és FT, mint a forint. De nem adtam fel. Ha belépek a launcher.keychron.com-ra, ami a kezelőfelület, rámegyek a keycheckre, és amíg a Test Matrix választógomb aktív, már pedig alapból az, addig egy hamis reménysugár csillan meg, mert a billentyűzet problémák nélkül beveszi az eddig problémás billentyűket. Csak hogy egyszerűen rossz adatokat küld a billentyűzet szoftvere az USB hídon keresztül. Legalábbis azt hiszem. Tévedés ne essék. Nem adtam fel. Fórumokat olvastam, írtam a Keychronnak, felajánlottam, hogy kipróbálok, telepítek bármilyen külső programot, ami működésre bírja, de állítólag nincs megoldás. Vagy hát minek szenvednének vele, ha egyszerűbb ajánlani egy mechanikus low profile billentyűt 50-60 ezer forintért. Ez volt az a pont, ahol nem volt visszaút.
Szerencsére idejében rájöttem erre, mielőtt még megszoktam volna a formák és funkciók hadát, amivel a B6 Pro szolgál, és mielőtt lejárt volna a 14 napos visszaküldési határidő, úgyhogy megy vissza a feladónak. Persze, sosem mondta senki, hogy NKRO lenne a billentyűzet, azaz, hogy minden billentyűt le tudunk nyomni. De hogy még 2 billentyű is problémás, erre már egy 5000 forintos billentyűzet is képes. Na ez volt az én nagy ventillálásom. Összegezve, ha egy-egy ujjal gépelő típus vagy, életed választása. De ha nem, akkor kerüld el, mert fájni fog. Köszönöm, hogy végighallgattatok, és remélem, hogy egy-két embert azért sikerül megkímélnem a kellemetlen vásárlási élménytől. Ha esetleg más tapasztalatotok van, és ez egy egyedi probléma, vagy találtatok rá esetleg megoldást, esetleg kérdésetek van, ne tartsátok magatokban, írjátok meg kommentben. Ha szeretnétek több ilyen őszinte és nem 5 perc alapján megírt tesztet látni tőlünk, iratkozzatok fel és nyomjatok egy lájkot. Viszlát legközelebb!